Szeretettel köszöntöm Önöket, a nálatok Mizu legújabb adását látják. Megnyílt az ország, lassan visszakaphatjuk régi életünket, mai vendégeim pedig nagyon sokat tesznek ehhez a kulturális programok terén, a szépészet terén, úgyhogy nagyon szeretném, hogyha megismernék a mai vendégeimet, akiket egyébként már így a médiából ismerhetnek. Itt van velünk Benkő Igaz Krisztina, a Székesfehérvári Közösségi és Kulturális Központ szakmai vezetője. Üdvözöllek! Sziasztok! Rovó Tamás, koreográfus, a Megadance táncegyüttes vezetője. Sziasztok! És Nagy Gabi, Csigabiga, majd elmondjuk, hogy miért ez a neved. Szeretettel köszöntelek titeket, és nagyon hálás vagyok, hogy végre így személyesen találkozhatunk sok-sok hónap után, ha úgy tetszik. Bár van, amelyik kötökkel már így mostanában azért találkoztunk a tévében, de azért nagyon sok idő telt el azóta, hogy úgy rendesen, úgy mondjuk programokra lehet járni, egy-egy előadásra, vagy esetleg egy-egy felolvasó estre. Kezdjük is az elején, hogy nálatok Mizu, mindegyőtökkel beszéljük meg, hogy hogyan vészeltétek át ezt az elmúlt pár hónapot. Mondjuk Kriszta, nálat kezdjük, mert ugye itt a programszervezés kapcsán, hát ugye itt most, ha jól gondolom, akkor mindennek vége lett hirtelen. Igen. Illetve majdnem mindennek. Igen, hát ezt mindenki jól láthatta és tapasztalhatta is, hogy hirtelen, mintha egy ollóval elvágták volna. Ami eddig Fehérváron nyüzsgő kulturális élet volt, programokkal teli, ezt mindannyian részesei voltatok, az hirtelen nulla lett. És az utcán sem láttál embereket, akkor persze ez volt a természetes, meg ez a jó, ez kellett ehhez. De nagyon nehéz volt. Mi a tavalyi évet is tervezéssel, áttervezéssel, újratervezéssel, A, B, C, Z verzió összeállításával töltöttük, és volt, amit sikerült megvalósítani, azért tavaly is már egy pünkösdöt is tudtunk csinálni, ha nem is olyan formában, mint korábban. Azért a királyi napokkal és a koronázás ünnepi játékokkal is tudtunk kicsit haladni. Adventre is tudtunk díszítgetni, készültünk ugye október 23-ra is, igaz, hogy csak egy tévéjátékkal, de egy jó kis tévéjátékkal, ugyanúgy március 15-re is, tehát azért teszünk sok mindent. Az utcára megyünk a kiállításainkkal, hogy megidézzük a Magyar Kultúra Napját, vagy a Költészet Napját, vagy éppen a Farsangot, és rengeteg pályázatot írtunk. Tehát ha kinyílik a virág, akkor nagyon jó lesz. Mennyire volt egyszerű így alkalmazkodni a megváltozott helyzetekhez, hiszen mondjuk a ti munkátokat nézve, ha mondjuk végignézzük a királyi napokat, ami ugye az év egyik legnagyobb fesztiválja, ha lehet így mondani, ugye ez egy akkora szervezést igényel, és ha mondjuk egy ilyenből indulunk ide, akár egy másik kisebb fajta rendezvényben, mondjuk a gyereknap, ami ugye mindig kétnapos szokott lenni mostanában, hogy amikor tényleg annyira a változás küszöbén vagytok, és tényleg mondjuk azt mondod, hogy ABCZ verzió van, ezt mennyire könnyű, mekkora csapat van egyébként ez mögött, és mennyire könnyű ezt így hirtelen átírni? Nem könnyű. Ehhez mi is kellünk, mint szervezők, de kellenek a szolgáltatók és a közreműködők is, mint partnerek. Tehát, hogyha mi azt jelezzük egy partnernek, hogy mi szeretnénk, lehet, hogy szeretnénk egy gyereknapot csinálni, vagy lehet, hogy szeretnénk majd egy hetetét játékfesztivált csinálni, írja be a naptárába, de ceruzásan, de azt is nagyon vékonyan, mert nem tudjuk, hogy mi fog történni. Hogy kinyitunk-e, hogy ki jöhet el, hogyan lesznek lehetőségeink, úgyhogy ez egy jó összmunka eredménye, hogy utána, hogyha hirtelen jön valami rendeletmódosítás, vagy kicsit nyithatunk, de vagy akkor éppen jobban zárni kell, akkor mindenki tudjon reagálni erre a helyzetre. Úgyhogy itt minden szolgáltató, minden partnerünk előtt is le a kalappal. Ha személy szerint engem kérdezel, én borzalmasan éltem meg ezt az időszakot. Tehát aki engem ismer, az tudja nagyjából... Nem lehetett nyüzsögni, nem? Igen, a nyüzsgés. Tehát ha aki engem ismer, tudja nagyjából, a Tomi is azért tudja ezt, hogy én nyüzsgök. Tehát nekem az a lételemem, hogy mindig tudjunk valamit csinálni, mindig tudjunk valamivel készülni. Én, hogyha egy lecsó fesztivál építésnél hajnali 2-kor kell kimenni és kirakni az asztalokat, vagy azt koordinálni, én akkor is ott vagyok, és még éjfélkor is ott vagyok, amikor elpakolunk, mert szeretem látni, hogy minden úgy alakul, ahogyan elterveztük, ahogyan ezt leegyeztettük, hogyha kis változtatás, módosítás szükséges, akkor oda tudjak nyúlni éppen, ahol ezen változtatni kell. És ez most nagyon hiányzott, ez hiányzott. A magánéletben is hiányzott az, hogy oda mehessek, ahova csak szeretnék, hogy azzal találkozzak, akivel csak szeretnék, de ez a munkában, mint program vagy rendezvényszervezés kifejezetten érezhető persze.
És közben gondolom anyukaként otthon is kellett helytállni a digitális oktatással. Igen, a digitális oktatás rejtelmeiben is elmélyültem, és a különböző írásbeli szorzások és mérték átváltások rejtelmeibe újra belesüppedhettem. Kifejezetten élveztem, de ezzel nem mondok igazat. Tamás, hát nálatok... Ugye azt elárulhatom, hogy mi is szeretnénk járni hozzátok, mi már régóta tervezgetjük a kisebbi kislányommal, hát már nagyon picike kora óta leskelődünk néha nálad, és pont az utolsó ilyen együttléteteknél tudtunk ott lenni, amikor utána közölték novemberben, hogy nem lehet több edzést tartani. Gondolom, hogy ez egy nagy érvágás lehetett nektek, és hát még most sem tudjátok ezt úgy művelni. Az igazság az, hogy az én esetemben ez egy kettős dolog, az én ugyanazt tudom azért mondani ezzel kapcsolatban, mint a Kriszta, hogy szerintem ez borzasztóan nehéz, főleg az olyan embereknek, akik... Ugye én is a mindennapjaimat úgy élem, hogy gyakorlatilag egy folyamatos pörgés, tehát úgy éltem. És ami a legnehezebb ebben talán az, hogy van az embernek egy megszokott élete, hogy reggel mit tudom, föl kell x órakor, ugye én a gyerekeim miatt viszonylag korán, mondjuk én 10-re bemegyek a színházba próbálni, és az általános, én azt tudom mondani, hogy 90%-át tekintve az életemnek, én általában este 10-kor jövök ki a színházba, ami hála Istennek azt jelenti, hogy sok a munkám. Viszont ugye ez nálunk is egyik napra a másikra szűnt meg, illetve ami a legrosszabb volt ebben az egészben, hogy egy kicsit dolgoztunk, tehát elkezdtünk próbálni, hogy most akkor lehet, és akkor majd lesz bemutató. Az utolsó pillanatban lett egy pozitív teszt a színházba, emiatt nem mutattuk be a darabot, aztán eltelt egy-két hónap, amíg egyáltalán nem volt semmi, aztán megint elkezdtünk kicsit dolgozni, hogy akkor majd most bemutatjuk a darabot, megint lett egy pozitív teszt a színházban, megint nem mutattuk. Szóval, hogy ez borzasztó, és ráadásul művészemberként, meg mondjuk egy táncos darabot próbálni, úgyhogy az ember próbál egy hónapig, majd két hónap szünet, akkor újra próbálja megint egy, nem tudom, két hétig, aztán megint szünet, szóval ez nagyon rossz. Tehát ugye ebben a dologban, főleg a tánc tekintetében, pont az a fontos, hogy a folytonosság meg legyen, és a folyamatos, aktív gyakorlás, próba, és ettől lesz ugye egyre inkább jó a dolog. Viszont amiért mondtam, hogy ez kettős, az én esetemben van egy pozitív hozadéka ennek, ami egyébként általában nincs, hogy nagyon sokat voltam a családommal és a két pici gyerekemmel. Ugye van egy 3 éves kislányom és egy 1 éves kisfiam, és velük nagyon sok időt töltöttem, ami ugye azért furcsa, mert én nem nagyon szoktam otthon lenni. Viszont amikor mindig, mikor beütött a járvány igazán erősen, akkor mindig otthon ragadtam egy időre. És aztán, amilyen furcsa az élet, én asztalosként dolgoztam nagyon sokáig most az utóbbi időben, még a múlt héten is. Van egy jó barátom Győrbe, aki asztalos, és mellette, mivel ő egyáltalán nem állt meg semmikor, tehát ő neki olyan a vevőköre is, meg ők ketten dolgoznak egy kollégájával egy műhelybe, és aztán én, mint kisegítő kolléga, melléjük szegítettem, és gyakorlatilag úgy nézett ki a program, hogy én kedden elutaztam innen Győrbe, ott voltam péntekig, dolgoztam, mint asztalos, csavaroztam, csiszoltam, gyalultam, fűrészeltem, összeszereltem, odaszállítottam, stb. Stb. Például szaunát, konyhabútort és egyéb más dolgokat, és aztán pénteken hazajöttem. És akkor hétvégén itthon voltam a családban, és ezt nyomtam. Az első időszakban 11 hétig egyfolytában ezt csináltam. Úgyhogy, de egyébként nagyon nehéz, társcsoport esetében pedig szintén, hiszen a gyerekek nagyon... Szerintem egyébként a fiataloknak ma ebben a helyzetben leginkább a közösségi élet hiányzik, mint azt gondolom egyébként mindannyiunknak. Én mondjuk egyébként nem vagyok nagy ilyen társasági életet élő ember, tehát én nem járok úgymond bulizni, meg külön mindenféle eseményekre, általában csak oda, ahova muszáj, és ugye legtöbb esetben a munkám miatt, de a gyerekeknek nyilván ez nagyon hiányzik. Hát én átálltam az online oktatásra, de hogy őszinte legyek, tánctanítás online, ez gyakorlatilag... Mit mondjak? Kicsit elképzelhetetlen. Igen, hát nem is azt, hogy elképzelhetetlen, rettenetes. Na, szóval kimondom őszintén, nagyon rossz. Tehát én, megmondom őszintén, én mint táncpedagógus, én nagyon szenvedek attól, hogy egy telefonnak vagy egy laptopnak kell táncolnom, és a másik oldalán meg ott vannak a gyerekek, akik a szobájukban. És mondjuk sokszor... mindegyik ott van kicsi kockába, és nem tudsz bele javítgatni. Viszont nagyon büszke vagyok rájuk, hogy ők egyáltalán ezt vállalják, ezt mindig el is mondom nekik, és az, hogy például vannak gyerekek, akik 2x1 méteren képesek táncolni, és amikor van egy forgás mondjuk, vagy egy kézlendítés, akkor szólok, hogy aki tudja, azt csinálja, nehogy leverjétek a csillát, szóval, hogy azért... Vagy a vázákat. Így van, tehát hogy meg, hát, hogy, meg hogy önmagukra is vigyázzanak. Gondolom nem ugráltok, mert sokan panelben laknak. Ugrálni még csak-csak, de ugye nem nagyon tudunk mozogni. Tehát igazából, ami nekem nehéz, mert egyébként én koreográfusként azért nyilvánvalóan térbe gondolkodom, főleg, hogy sokan vagyunk,
hogy egy helyben állós koreográfiákat csinálni, szóval ettől egy idő után majd megőrültem, hogy ez már volt, ez is volt, de hát mit, de most egy helyben mit, tehát szóval azért a táncban nagyon fontos a mozgalmasság, és az, hogyha van egy nagy térehez, és lehet jobbra-marra menni, meg hát nagyon sok ugye a haladó lépés, amivel lehet teret változtatni, ez most abszolút nincsen. És ugye az emberből önkéntelenül jönnek a dolgok, hiszen én most már 25 éve tanítok gyerekeket, tehát azért ez nem úgy működik, hogy nagyon rá kell készülni, hanem ez már úgy jön, de ilyenkor vissza kell magam fogni, hogy ó, ezt akkor ne csináljuk, mert nem lehet, szóval, hogy nehéz ugye egyébként. De akkor legalább ennyi haszna volt, hogy az online-ba te is belecsöppentél, mint egyébként sok művészember ezt csinálja most így, már a tavalyi. Igen, bár én megmondom őszintén, hogy szerintem ez az online dolog, ez nagyon, szóval hogy ilyen hosszú távon kell ezt csinálni, én nem tartom ezt túlságosan pozitív dolognak a fiatalok pszichéje szempontjából, hiszen amúgy is én azt hiszem, hogy a fiatalok oda vannak ragadva a számítógép elé, és különböző közösségi oldalak miatt is, meg egyébként is. Most még ezzel pluszban muszáj, hogy ott legyenek, tehát ezért én sok helyről hallottam azt szülőktől panaszkodásképpen, hogy gyakorlatilag a gyerekek reggeltől estig a számítógép előtt élik az életüket, és ez biztos, hogy nem jó. És tehát, még a mozgást is ott végzik. Hát igen, vagyis hát nem végeznek igazából. Nagyon. Már hogyha kitaláljanak, akkor igen. Azért vagy aki jogázik. Azért tudni kell, hogy a létszámnak a fele se. Tehát, hogy azért az online oktatást nem vállalják. Mármint most ilyen táncról beszélek nyilván, mert az iskola szempontja, hogy a muszáj vállalni, tehát ott nincs választási lehetőség, de ugye itt van. És többen voltak, akik elkezdték, és azt mondták, hogy ne haragudj, de én akkor mindenképpen szeretnék visszatérni, ha már élőben lesz az oktatás, de addig köszönöm szépen. Szóval, hogy ez azért nehéz. Hát ők is érzik ezt, nem? Persze. Tehát ők is érzik azt, hogy egy helyben állva nem tudják azt csinálni, mint persze. Közösségként. Azért egészen más, amikor látványos koreográfiákat raktak össze, és nekik is máshogy kell gondolkodni. Igen, olyan, mint online sütíteni egyébként ez az online dolog szerintem. Igen. Már ott tartunk. A másik rész, amiről nyilván nem beszél az ember, de azért ugye az én bevételi forrásom az ugye a színház és az oktatás. Tehát nekem nincs más munkám. Szóval azért anyagi szempontból nyilván nem csak engem, hanem az emberek többségét, ugye, ezt mindenki igen. tudja. Azért is mondom, hogy erről nem sokat szoktunk beszélni, és nem is akarok én erről nagyon beszélni. De szóval azért... Nehéz szerintem, szóval, hogy kell hozzá, azt hiszem, egy jó társ mindenképpen, és kell hozzá. Én például sokáig nem fogtam fel, hogy mi bajom van. Egy idő után otthon már azt éreztem, hogy úristen, nem tudom. És ott volt a két gyermekem, és nem voltam elég türelmes velük, és rájöttem, illetve nem én jöttem, hanem segítséggel rájöttem, hogy mozgás. Én például az utóbbi időben minden nap reggel 5:30-kor kelek, és 6-7-ig edzem. Tehát kimegyek, futok, és ilyen kültéri kondi gépeken edzem, és utána kezdődik csak a nap. És azóta sokkal jobb a közérzetem is egyáltalán. Tehát az nagyon-nagyon fontos, és ez nem egy kitalálás és nem hülyeség, hogy mozgás. Tehát muszáj mozogni, mindenkinek kellene egyébként. Gabi, hát nálatok ugye te mint kozmetikus dolgozol, és hát ugye nem véletlen mondtam a Csigabiga nevedet, mert hogy költőként is ismerhetnek itt Fehérváron. Többféle kötetbemutatód is volt már, és én azt láttam a Facebook oldaladon, hogy ebben az időszakban is születtek most verseid, és megihletett például a Bezártság, szerintem, ha jól emlékszem, a home office is, vagy az online oktatás akár, meg hát ugye a Covidról is volt egy versed, úgyhogy hát ilyen szempontból gondolom, hogy termékeny volt neked ez az elmúlt pár hónap, és hát volt egy olyan időszak, amikor ugye a szépségiparban hát nagy riadalom volt, mert hogy ugye nektek sem volt jó pár hétig munkátok. Igen, hát én kezdeném akkor a tavalyi évvel, amikor ugye ez az egész ugye ide berobbant, akkor is 2 hónapig nem dolgoztunk, tehát gyakorlatilag azt így önként vállaltuk, hogy nem dolgozunk, tehát az is egy nagyon nehéz időszak volt, hogy azért a hölgyeknek, vagy akik hozzám járnak, fiatalok is, kamaszok is sokan járnak, hogy a rendszeres napi, vagy hát nem napi, de ugye az életritmusukban ugye mondjuk a kozmetika, fodrászat, tehát akár vagy a sportolás, tehát mindenféle dolog az így megszűnt, így hirtelen, tehát hogy ez ilyen nagyon riasztó volt, hogy meg a bizonytalanság, én még azt emelném itt ki egyébként, így ez nem csak most, hanem így ebben az egész egy évben, amiben itt vagyunk, tehát ez a nagy bizonytalanság, ez
hát kevés ember viseli ezt jól szerintem, tehát hogy ez nagyon nehéz volt, hogy nem tudtuk, hogy amikor tavaly ez elkezdődött, hogy mikor mehetünk vissza az üzletbe, a vendégeimnek se tudtam mit kommunikálni, tehát hogy így nekik mit mondjak, tehát egy ilyen hirtelen, mint egy ilyen, nem is tudom, egy ilyen zuhanás, vagy leugrasz egy, nem tudom, a nagy semmibe, hogy mikor fog visszatérni az életed a normál kerékvágásba, és hát igen, az anyagi része is, hogy azért így fenntartani magadat, meg az üzletedet, meg hát nem volt egyszerű, igen, és akkor igen, írtam, főleg tavaly az elején, amikor elkezdődött, akkor így többször így születtek erről az időszak, vagy az érzéseimről, vagy akár amit így a környezetemben tapasztaltam, akár a gyerekeimen, vagy a barátaimon, vagy a szeretteimen érzéseket, azok így igen, így megihlettek, és akkor ezek így versbe formálódtak. Most, amikor ez a legutóbbi zárás volt, az sem esett jól, tehát hogy nem volt jó érzés, hogy ráadásul aztán nagyon, az is hirtelen volt, tehát hogy így, ha jól emlékszem, egy szép csütörtöki napon idézőjelben így egyébként egy virágos vendégem hívott fel, és ő kérdezte, hogy én nem figyeltem, és egyébként így megmondom őszintén, hogy egyre inkább igyekszem így kivonni magam ebből a sok mindenféle információból, mert nagyon-nagyon szorongató ez is, hogy egyszer hallasz valamit, mondanak valamit, és akár pár órával később, vagy fél nappal később, vagy egy nappal később maximum, annak a teljes ellentétét hallod, és akkor így igazodjál el, és itt nem szeretnék belefolyni, hogy mikkel kapcsolatosan, nagyjából mindennel kapcsolatban, és akkor ez a újra hoznám ezt a bizonytalanságot, tehát ez nem tesz jót így az embernek, és az nagyon durva érzés volt ismét, hogy így egy csütörtöki napon bejelentették, hogy így hétfőtől akkor így nem lehet kinyitni. És akkor újra ez, hogy akkor be vannak írva a vendégek, ugye egymás után, akkor őket értesíteni, de hova írjam be, ugye először azt kommunikálták, hogy 2 hét, amit így nyilván tudtunk, hogy nem 2 hét lesz, tehát ezt lehetett sejteni. Tehát nem, nagyon, nagyon nem volt ez egyszerű senkinek sem, tehát én szerintem ezt így globálisan kijelenthetjük, hogy a gyerekektől elkezdve az időseken keresztül mindenkit, tehát ez mindenkit érintett ez az egész. Szerintem a te esetedben is, meg talán még a tiédben is azért benne van a pakliban az, hogy esetleg elveszít mondjuk klienseket. Persze, vagy abszolút. Igen, gyerekeket. Persze. Mondjuk én szerencsére, én nagyon szerencsésnek mondhatom magam, és innen is köszönöm a vendégeimnek, hogy kitartottunk egymás mellett, hogy így mondjam, tehát hogy így, de nagyon köszönöm nekik a bizalmat, és én tényleg nagyon betartom tehát nem csak most egyébként, hanem én ez előtt is betartottam ezeket a, hát most már ilyen óvintézkedésnek mondjuk ezeket, de nálam eddig is egyszerre egy ember volt, tehát nincs tömegelés nálam, úgyhogy hát ezért is érintett szerintem ezt más szépségipari szolgáltatók nevében is mondhatom rosszul bennünket, hogy nálunk nincs tömegelés, tehát hogy bejelentkezésre jönnek a vendégek, egyszerre egy vendéggel foglalkozunk, és tényleg be lehet tartani ezeket a biztonsági intézkedéseket, fertőtlenítés, stb. Tehát nekem egy-két idősebb vendégem, amit teljes mértékben megértek így, de nem azt mondta, hogy soha többet nem jön, hanem még így várnak, de összességében én azt mondom, hogy én nagyon hálás vagyok, mert nekem jönnek a vendégeim szerencsére, úgyhogy köszönöm nekik. Én azt szeretném csak mondani, hogy szerintem a veszteség, mint olyan, ilyen értelme szerintem a Krisztályokat is érinti, hiszen én például most azon filozofálok, ezt csak azért mondtam, mert hogy kettőnket említett, és itt abszolút mondom, szerintem amikor most például azon megy a nagy filozofálás a színházba, és oké, lehet nyitni rövidesen, senki nem tudja egyébként, hogy milyen formában, hadd nem mondjam, hogy miért nem, nincs megfelelő tájékoztatás, de ha mondjuk nyitunk is, az a nagy kérdés, hogy vajon ki fog eljönni színházba. Uh-huh. És azt gondolom, hogy a Krisztályok esetében is ugyanez van. A rendezvényeknél ugyanez. Ezt mondom, tehát hogy elmennek-e jönni az emberek, vagy éppenséggel, ha mondjuk teszem azt, az egy pénzes, vagy úgy értem, hogy fizetős esemény, hogy erre vajon az embereknek van-e még pénzük, például színházjegyet venni, stb. Tehát hogy azért. És hát nyilván most nem meg csak hát ezek az egészségük igazság szerintem nincs olyan ember, aki nem veszített ezen az egész. Két lehetőség van, szerintem most két véglet van. Az egyik, aki már annyira kiszabadulna, hogy teljesen mindegy, hogy mi történik, csak jusson ki
otthonról, jusson ki az utcára, jusson közösségbe, aminek most azért látható egyébként a hozománya a fő utcán esténként, azért ti is, hogyha jártok arra, ritkán én is, de azért észreveszem ezt, akik minden áron is ott lesznek. Akár, ha ugye megengedheted magának, akár belépős rendezvényen, akár ingyenes rendezvényen, hogyha azokat lehet, ugye most a rendeletek nem feltétlenül ezt segítik, de a másik véglet pedig az, aki fenntartja ugyanúgy ezeket az óvintézkedéseket, és nagyon figyel magára mindenféleképpen, de inkább a szerettei miatt. Tehát ő nem akar hazavinni semmit, ő tart attól, hogyha közösségbe megy, akkor ott bármit sokan vannak, akik félnek szerintem. Ez a félelem, ez a teljesen beült szerintem is. Tehát, hogy olyanoknál is beült a félelem, akikre egyébként mondjuk nem jellemző, tehát, hogy mondjuk nem egy ilyen félős ember, tehát, hogy ez... Én is ismerek sok olyat, aki mondjuk a tavalyi évben még azt mondta, hogy hát ez... Igen. Nudni semmi. Most meg már... Hát én megmondom őszintén, egyáltalán nem vagyok vírusszkeptikus, és én egyáltalán nem félek most se ettől a dologtól. Ettől függetlenül van például oltásom is, és lesz majd egy második is vasárnap. De hogy amikor azért az ember közvetlenül az ismeretségi körében tapasztal egy olyan esetet, mint például én, hogy egy nagyon jó tanítványomnak egyszer csak olvastam hírben, hogy az édesanyját elvesztette, és amikor egy döbbenten tartja az ember a telefont, és úristen, akkor azért, szóval, hogy, és az, tehát azt gondolom, hogy akik azt mondják, hogy nincs vírus, azért az nagyon durva. Tehát, hogy aki ezt nem látja, hogy ez egy létező dolog. Én nem azt mondom, hogy én is tudom, hogy ez van, és csak én nem. Én igazából a két pici gyerek miatt is, nálunk a kézmosás, mint olyan, nyilvánvalóan minden nap 139 000-szer. Tehát ez nem volt egy... Sok ez teljesen természetes. Nyilván nem fertőtlenítőt fújkáltunk a vírus előtt, de azért a higiéniás körülményekre mindig is figyeltünk, hiszen ahol két pici gyerek van, ez elengedhetetlen. De én azt gondolom, hogy egyébként a legfontosabb, az pont ezeknek a betartása. Én sose értettem azt, amikor bementem egy bevásárló, tehát elmentem vásárolni, és az embereken addig volt maszka, ameddig be nem jutottak a kapun, aztán utána itt hordták. Szóval, hogy ezt miért nem lehet igazán a másik miatt komolyan venni, azt én nem értem. Mert szerintem a maszkviselés az egyik legkevésbé problematikus dolog. Legalábbis számomra ez nem... Meg is maradhatna szerintem. Nem, meg is fog szerintem. Ez sokáig meg fog maradni. Terekben, ahol tényleg sok ember összezsúfolódik, de én is például a kozmetikában úgy kezelek most is pedig, hát én is be vagyok már oltva, meg egyébként a vendégeim többsége is be van oltva, hogy én maszkban vagyok. Tehát, hogy így őket rájuk is vigyázva, nyilván magamra is vigyázva, hogy így majd nem szeretném hazavinni, és egyébként én is valahol így középen vagyok, tehát nem hiszek abban sem, aki azt mondja, hogy ez nincs, meg az sem, hogy most itt mi mindannyian ki leszünk írtva, tehát hogy ez valami ilyesmi, tehát a két szélsőség. De igen, amikor az ember ilyen, sajnos nekem is a egészen közeli hozzátartozom ezt elkapta, a kórházba is került, hát nem volt vidám érzés ezt így végig. De akkor szerencsére egyik öltök sem esett át. Én igen. Te igen? Én nem voltam egyetlen. Én sem, nem tudom. Viszont ma volt reggel a 13. tesztem. És szerintem már csúcstartó vagyok. Ma kezdtem próbálni a színházba. Igen, ma kezdtem újra próbálni a színházba az egy új gyerekdarabot, és ugye ez reggel úgy indult, hogy tesztelés. Úgyhogy, de például egyet is hallottam, hogy nem szabad engedni ezt az orrbadugós tesztet, mert hogy azonban olyan anyag hallani van, ami mérgező, meg nem. Tehát, hát ez van, az, amit a Gabi mondott, hogy mérgeztek. Igen. Tehát ez a sok hülyeség azért, ami ezt az egészet, ez az egész, amit szül ezt a rengeteg badarságot és mindenféle hülyeséget, az azért néha nehéz már elviselni. Én azt gondolom, hogy ez megmondom őszintén, hogy én sokszor, mikor ezen gondolkodom, akkor úgy vagyok, hogy ez most tényleg ez megtörtént velem, mert hogy én álmomban nem gondoltam volna, hogy ilyet mi át fogunk senki élni. Senki nem gondolta. Csak hogy ezt megélve egészen más, mint amikor az ember olvas a pestis járványról, vagy olvasott az akkori himlőr, és akkor hú, ez milyen borzasztó, de hát itt nálunk és akkor egyszer csak puffit vagyunk benne egy ilyenben, szóval azért ez nagyon... Ez egy nagyon fura érzés. Én nagyon sokáig azt éreztem, mint a kívülről figyelném a világot. Igen. Mint hogyha tényleg egy filmet, vagy egy képzeletbeli történetet látnék, aminek nem vagyok igazából a részese. Tudtam, hogy ez van, tudtam, hogy mi történik, benne voltam valójában, de egy ilyen fura meghasonlott érzés volt az, hogy amit mondtál, soha nem gondoltam volna, hogy ilyen történik velünk, hogy elér minket egy ilyen járvány. És ami nagyon fontos szerintem, és szerintem a nézőknek is, én mindig ezt mondom mindenkinek, hogy az egyéni felelősségvállalás, amiről beszéltünk, hogy a maszkot viselje, hogy mire figyeljen ők is, hogy tartsa be ezt, ez lenne nagyon fontos. Tehát, hogyha az egyén odafigyelne arra, hogy saját magáért és a környezetéért
vállalja azt, hogy ő felveszi a maszkot, vagy ő tényleg kezet mos. Ugyan már kezet mosni. Tehát ott tartottunk tavaly, hogy el kell mondani az embereknek, hogy hogyan kell kezet mosni. Igen, ezt én nem is értettem egyébként. Ez egy kemény ügy volt, de valójában szükség, tényleg szükség van rá. Így van. Valóban. Meg a kézfertőtlenítő, tehát nálunk a gyerekemmel, amióta bejöttek ezek a kis mini cuki kézfertőtlenítő, kislányom van egyébként, rózsaszín, világos, nem tudom, tehát ilyen nagyon kisállatos, nem tudom milyen tartókban ezek a kézfertőtlenítők. Nálam is ott volt mindig, és a kislányomnál is ott volt mindig, az iskola táskára felakasztva. Igen. De nem azért, mert tudtuk, hogy jön egy Covid, hát fogalmunk nem volt róla. De ezt akkor is használtuk, mielőtt jött ez az egész, akkor is használtuk, most is használjuk, és fogjuk használni. Tehát az egyéni felelősségvállalás az nagyon fontos, szerintem és az kellene mindenkinek. Az a legfurcsább ebben, szerintem, hogy az egyéni felelősségvállalás az szerintem mindig fontos. Tehát nem a Covid helyzet nem miatt fontos, hanem alapvetően is. De tehát most én, még inkább persze, fontos, tehát, de ilyenkor derül ki, hogy nem vagyunk felkészülve a közös együttélésre. Igen. Sajnos. Na egy picit most kanyarodjunk el ettől a témától, majd, majd visszatérünk, csak ez a még, téma. Még visszatérünk ide egy picit a jövőt illetően. Viszont most egy picit beszéljünk arról, hogy abba a szakmába, abba, amit most műveltek, hogyan csöppentetek bele. Így röviden fussunk át mindegyőtökön. Nem beszélnék az adás időt. Meddig van a hát nem sok a műsoridőnk, úgyhogy picit röviden összefoglaljuk. Én amikor téged megismertelek, Kriszta, hát szerintem 2000-es évek elejét írtuk. Nagyon jól mondod. És azt hiszem, hogy akkor az Öreghegyi közösség, illetve művelődési házban voltál. Öreghegyi talán közösségi házban. Közösségi házban. Jó, most már ezeket a művelődési központokat, meg közösségi központokat kicsit keverjük. Ez akkor is közösségi ház volt, és az most is közösségi ház. Jó. Igen. Akkoriban azt hiszem, hogy ha jól emlékszem, Tóth István volt a vezető, és mint hogyha ott kezdted volna a szárnybontogatást. Igen, nagyon gyorsan. Én egy Békés megyei lány vagyok egyébként. És mivel Veszprémben végeztem az egyetemen, ide jöttem, vagy Fehérváron kerestem a szerelem miatt gyakorlati helyet magamnak, és így csöppentem az Öreghegyi Művházba és az Öreghegyi Közösségi Házba, ahol a Tóth Pista volt az igazgató, és Kolozsvári Kende az igazgató helyettes. Ők egy olyan páros, azt hiszem, itt voltak ebben a városban, aki emlékszik rájuk, akik nagyon meghatározták Fehérvár kulturális életét, és nagyon sokat tettek érte. Úgyhogy én akkor is és most is azt mondom, hogy a legjobb helyre kerültem, mint gyakornok. És mivel nagyon fiatal voltam, nagyon lelkes, tudtam idegen nyelvet, és tudtam kezelni a számítógépet, ami akkoriban azért egy nagyon komoly dolog volt, főleg egy művelődési házban. Ezért a Pista azt mondta, már az első hónap, 9 hónap gyakorlaton voltam, az első hónap után, hogy ő szerez nekem státuszt. És végül ott maradtam státuszban, és ott dolgoztam. Utána amikor a Pista meghalt, akkor az igazgató helyettesi posztot kaptam, meg ott vittem végig az egészet, és beleszerettem a rendezvényszervezésbe. Tehát megtaláltam benne azt, ami én vagyok. Ami én vagyok, és belevittek már, akkor rendeztünk királyi esküvőt. Szerintem te is benne voltál, nem? Nem tudom, én 2009 óta vagyok Fehérváron. Akkor nem. Ugye? Már keverem a szezont a fazonnal. Adorján Viktorral csináltuk a királyi esküvőt, a Keller Jani volt még Mátyás király, nagyon izgalmas dolgokat csináltunk, és ebbe engem már így fiatal csókaként belevittek a nagy öregek. És ott tanultam tőlük már így a fesztivál és a rendezvényszervezés alapjait. És akkor utána ezt vittem tovább, utána, amikor elkezdődött a koronázás ünnepi játékok, Szikora igazgató úr, mikor ide jött a színházba igazgatóként, akkor oda kerültem át, mert szükség volt egy ilyen emberre, aki átlátja a fehérvári rendezvényeket, átlátja, hogy hogyan kell egy nagyobb rendezvényt vagy egy fesztivált lebonyolítani. És utána létrejött a Fehérvári Programszervező Kft., hova meg mint szakmai vezető kerültem be. Most pedig a Székesfehérvár Közösségi és Kulturális Központ szakmai vezetője vagyok. Ugyanazt csinálom egyébként, csak az történt, hogy a városi nagy rendezvényeket, amit eddig szerveztünk, most már a művelődési házakban is ott együtt. Tehát, hogy most már az összes művelődési ház egy kalap alatt van. Igen, a Városi Fenntartású Művelődési Házak, így van, és így jött ez a szép név alatt, így jöttünk létre, és így fogunk nyitni majd hamarosan, és fogunk majd városi rendezvényeket szervezni. Úgyhogy igen, ez egy olyan munka egyébként, amit imádok, és tényleg ebben találtam meg magam. A kislányom azt mondta, hogy ő soha nem lesz rendezvényszervező, mert ő ebben nőtt fel.
És mindenhova viszed magaddal, ahova tudod, azt látjuk, hogy mindig mentek együtt. Igen, próbálkozunk, de azért örül neki, hogyha apával lehet, vagy a mamával, és nem kell kijönni egy rendezvényre, mert egyébként, és akkor így át is adom a szót, egy hetetét játékfesztiválom volt, ugye, ahogy mondtad, ez egy kétnapos program. Nagyon intenzív, nagyon sok minden van, sok feladatunk van vele, és a második napon kivittem magammal a Katát, aki, és ugye telefon, itt-ott, ez kellene, elfogyott, oda menni, valakinek problémája van, szaladni, és azt mondta a gyerekem, hogy anya, mindenkivel játszik az anyukája a gyereknapon. De te nem játszol velem, hanem dolgozol. Úgyhogy ez azért egy óriási pofon. Ettől függetlenül büszke az anyukájára, és nagyon szeret ott lenni velem a rendezvényeken, meg látja, okos gyerek, látja, hogy tényleg ez az, amiben anya megtalálta magát, de ő nem lesz rendezvényszervező. Meg hát ugyanállatok azért a hétvégék erősen benne vannak ebben. Hétvégék, ünnepnapok, minden. Tehát ugye a rendezvény... Ezt mondom, hogy a rendezvényszervezés, és a Tomi is elmondhatja magáról, hogy a színház is, ugye, hogy ott töltjük az életünk nagy részét a munkahelyünkön, amikor így sokan oda jönnek hozzám, és azt mondják, hogy neked olyan csodálatos munkád van, mert az egész csak egy nagy szórakozás. Igen, akkor tudom azt mondani, hogy amíg te dolgozol hétközben, én is dolgozom a rendezvények előkészítésén, akár estig is, és amikor te oda jössz szórakozni, és én vagyok a legboldogabb, hogy te jól érzed magadot, de én ott is végig dolgozom, és utána is, amikor hétfőn visszamész a munkahelyedre, akkor is dolgozom, és teljesen mindegy, hogy ez egy március 15-e, vagy például december 24-e, mert oda pár évvel ezelőtt azt találtam ki, hogy ez, hát nehogy már ráérjünk mi mondjuk december 24-én, hanem hogy amíg otthon meghozza Jézuska a karácsonyfát, addig mit csinálunk egy belvárosi manókereső játékot a gyerekeknek, és ott is ott voltam, és így vártuk a gyerekeket, szerencsére nagyon sokan érkeztek, tehát így december 24-ére is történjen valami, úgyhogy igen, hétvégig, ünnepnapok, hétköznapok, szíveszter, esték, tehát neked éjszakák, hajnalok. Az munkanap, igen. Igen, szerintem ez egy életforma, tehát ez... Nem is lehet máshogy csinálni. Igen. Szóval egyébként a színház is olyan, hogy az emberek azt gondolják, amikor bejönnek és látják, hogy hú, milyen fantasztikus, meg hogy ez biztos valami nagyon egyszerű dolog, de én is azt tudom mondani, hogy nekem egyébként a feleségem gyakran mondja, hogy hazaviszem a munkát, mert hogy ez nem áll meg ott, hogy kilépsz a színház ajtón és vége van a próbának, ez otthon ugyanúgy folytatódik, arról ne is beszéljünk, hogy az embernek folyamatosan pörög az agya. Én például most készülök egy új darab koreografálására, körülbelül egy hónapja ez a darab szól az autóba, tehát a zenei anyag, és már lassan betéve tudom az összeset, és még neki is álltam koreografálni. És a család is tudja már az összeset? Nem, mert csak az autóba hallgatom direkt, hogy nem menjek az agyukra, de hogy szóval ez egy nehéz ügy. Egyébként, hogy visszatérek a kérdéshez, én belenőttem ebbe a dologba. Nekem az édesapám is táncos, illetve az öcsém is táncos, tehát a férfiak mind hivatásos táncosok. A lánytestvéreim is táncoltak, az egyik még most is, de ők nem hivatásos. Anyukám mindig azt mondta, hogy ők az okosak a családban, mi meg vagyunk az ugri-bugri vonal. És hát a feleségem is táncos nő volt egyébként, őt itt ismertem meg a színházba, és ugye most a két pici gyerekem is már táncol, de nem azért, mert én mondtam nekik, hanem maguktól. Tehát a lányom, aki 3 éves, mint az őrült, tehát meghallja a zenét is, olyan kunsztokat csinál, nem tudom honnan. Benne van a vérükben. De igen, de én nem, szóval nem vittem őket magammal, és nem tanítottam nekik úgy sohasemmit. A kisfiam meg most tartott, hogy a tévében, hogyha van ilyen gyerektorna, akkor leteszi a kezét, föltartja a lábát a levegőbe, és akkor, tehát hogy így valahogy én 6 éves koromba kezdtem táncolni, mert az apukám mindig otthon edzett és készült a versenyekre, egy 5. emeleti panel lakásba, tehát ezt úgy remélem látjátok magatok előtt. A 4. biztos örültek. Igen, bizony. Gyakran följöttek, hogy már leesik a csillár, úgyhogy lehetne akkor. És akkor egyszer csak, amikor azért, akkor látta, hogy én ott a tükör előtt próbálkozom, és akkor ugyanez történt, mint amit a Kriszti csinál gyermekével, hogy elkezdett magával vinni mindenhova. És hát akkor egyszer csak 14 éves koromban felvettek autószerelőnek is, meg táncosnak, és apukám mondta, hogy hát akkor fiam, döntsél. És akkor én így döntöttem. Aztán jött, hogy gyors legyek, 12 év Győri Nemzeti Színház, amikor elvégeztem a balettiskolát, és aztán egy év Németország, ami rettenetes volt, azóta show business, az egy ilyen szórakoztatóipar volt, az nem színház. És utána ide kerestek 2009-ben ugye táncosokat, és azóta vagyok itt. Egyébként pont 12 év. Érdekes, hogy 12 év Győri Színház, és most
így tartok, hogy akkor 12 ezt most majd duplesz, triplesz. Reméljük. Hát én már nem szeretnék innen sehova sem menni. Tehát úgy értem, hogy Fehérvár az most már nekem az otthonom már vált, és én nagyon szeretem egyébként. Ami egyébként nagyon hiányzik, ezek a bizonyos programok, amiket... Hát ugye én azért a Krisztályokkal nagyon sokat dolgoztam együtt az elmúlt 12 évben, rengeteget, tehát nagyon sok eseményen, rendezvényen. És azért ebben a városban ez a pezsgés szerintem ez egy nagyon, hogy mi, emblematikus dolog. Hát a Megadance-el is ugye nagyon sok ilyen rendezvényen fel szoktatok lépni. Igen. Hát leginkább most ugye 25 éve alapítottam a tánccsoportomat Győrbe, és most pont ez a küszködés, hogy ugye 25 éves gálaműsort kellene tartani. Csak éppensége nem tudunk, mert nem lehet. Már tavaly se tudtam. De még próbálni se tudtok rá. Igen, de 25 éve nem fordult elő olyan, hogy ne lett volna évvégén gálaműsor a szülőknek, és tavaly először ez megtörtént, és idén tartunk ott megint, hogy... Akkor van még bepótolni. Egyelőre. Hányan vagytok egyébként? Hát most kevesen az online oktatásban ilyen felidejárt, ilyen 35-40 fő között mozgott a Covid előtt még a létszám. Ami nekem bőven elég, én nem tartom jónak a tömeges tánc. Tehát azért azt, ahol van egy, és ezt most kimerem mondani itt a tévében is, hogy ahol van 300 ember egy tánciskolában, ott biztos, hogy nem lehet megfelelő módon foglalkozni 300 emberrel. És az nem a tánc tanításról szól, ha értitek, mire gondolok. Viszont volt olyan verseny, ahonnan aranyminősítéssel jöttetek haza? Volt ilyen is, igen. De hát ilyen van sok a városban, tehát meg itt vannak azért világbajnokok is, meg mondjuk az nem mindegy, hogy hány indulós egy verseny, én ezt mindig el szoktam mondani, ezért mindig kapom is az osztást a különböző, mikor valaki kiteszi, hogy nem tudom hányszoros világbajnok, azért azt tudni kell ebben a szakmában, hogy vannak olyan világversenyek, ahol egy világversenyen öten indulnak egy kategóriába, és van olyan világverseny is, ahol egyébként én jó magam is indultam annak idején, ahol 50 ember indul egy kategóriában. És 50 emberből harmadiknak lenni mondjuk, vagy 5-ből másodiknak, nem ugyanaz a kettő. Viszont mennyire vagy kemény edző? Hát ezt mennyire a gyerekek tudják. Én azt szoktam mondani, hogy a fegyelem nagyon fontos nálam, de ezt a gyerekek tudják. Tehát én sokszor meglepődnek szülők, amikor eljönnek hozzám, hogy én belépek a terembe, akkor ott hirtelen mindenki arra figyel, hogy megjöttem. Mindig úgy kezdődik az edzés, hogy leültetem őket. Sokat szoktam beszélni, most is én nagyon sokat beszélő ember vagyok, és fontosnak tartom ugyanis a mondani valót. Tehát az szerintem kevés, hogy az ember mozdulatokat megtanít valakinek. A mögöttes tartalom nagyon fontos. Illetve ami az éjjel mondatom, és ezt bármelyik tanítványom vissza tudja mondani, hogy gondolat nélkül nem szabad táncolni. Tehát, hogy ez az meg is látszik. Dolog. Köszönöm. Gabi, nálad hát a szépségipar az már, ugye mi is már elég régóta ismerjük egymást, azt el kell mondjam, hogy angol tanár voltam én régebben, ahogy egyébként te is, úgyhogy vannak itt ilyen kapcsolódások. Ó, nem mondod, hogy nem emlékeztél. De. Mert hogy mi úgy ismertük meg a Gabival egymást, hogy hozzám járt angolra. Reméljük, emlékszik rá. Emlékszem. Van még valami angol tudásod? És hát már az alatt is, ha jól tudom, akkor kozmetikus voltál. Hát ez 2000-es évek eleje ez is, amikor mi először találkoztunk. 23 éve vagyok kozmetikus, tehát hogy elképesztő ezt így kimondani különben, és nagyon örülök annak, és hálás vagyok azért egyébként, hogy a munkám, vagy a hivatásom, inkább így mondom, az egyben tényleg így a hobbim is, tehát hogy én ezt nem érzem tehernek, pedig azért igen, úgy, ahogy rátok is mondanak, hogy ez milyen egyszerű, meg minden, az én szakmámra is szokták ezt mondani, hogy de hát csak beszélgetni kell, meg minden, hát... Hát nem tudom, nem. Az én feleségem nem úgy szokott hazajönni a kozmetikustól, hogy ez milyen egyszerű. Már milyen szempontból... Hát is, tehát hogy azt gondolom, hogy egy kuncsafnak sem, meg hát aki végzi... Hát majdnem pszichológus, tehát hogy ilyen mentálhigiénés szakember, tehát sőt. Igen, és mi nem tanultunk különböző védekezési technikákat, tehát hogy hogyan, de azért sok év alatt ki lehet ezt fejleszteni, meg tényleg kialakul egy nagyon bizalmi kapcsolat viszony a legtöbb vendéggel, ami megtisztelő egyébként, hogy ők sok mindent megosztanak velem. Szóval 23 éve vagyok igen kozmetikus, szerettem volna egyébként más lenni, tehát nem, ez nem így jött nekem, hogy rögtön, nem tudom, kijöttem az általános iskolából, vagy a leérettségiztem, és akkor tudtam, hogy kozmetikus leszek. Óvónéni szerettem volna először lenni,
nem tudom, hogy melyik, azt hiszem, hogy jobbat választottam. El is mentem felvételiztem is különben, és felvettek a főiskolára, de nem ezt választottam végül, hanem ilyen, nem tudom, ilyen valamilyen isteni sugallatra jött ez, hogy kozmetikus legyek, és az édesapám nagyon támogatott ebben, hogy ez egy nagyon szép, és különben tényleg egy nagyon szép női szakma, nagyon nőies, talán a legnőiesebb, mert fodrászok között is vannak férfiak, tehát ugye meglehetősen nőies, kicsit el is van nőiesedve, de nagyon érdekes, és hogy itt is van állandó fejlődési lehetőség, tehát hogy én nem annyira a gépek irányába mozdultam el, hanem inkább az igazi kozmetikus vagy a kozmetikusság lényeg az az érintés, tehát hogy megérinteni az embereket lelki szinten, fizikális szinten, és egyébként nagyon ki is vannak éhezve erre a vendégek, az emberek. Én azt látom, hogy így ebben az őrületben, amiben itt vagyunk, tényleg, hogy így el tud menni egy olyan helyre, ahol ráfigyelnek, olyan környezetben van, vele foglalkoznak. Én elmentem ilyen aromás olajok irányába, tehát hogy ez is nagyon sokat ad a vendégeimnek. Én azt látom, és egyébként ezen keresztül nekem is, tehát hogy az olajokban én így szerelmes lettem, tehát hogy elképesztő tapasztalások vannak így az olajokon keresztül, hogy miket lehet elérni ezzel, úgyhogy én hálás vagyok, és örülök neki, hogy ez a hivatásom, tehát hogy ezt is, amit csak tudom, addig művelhetem. És a versek hogy jöttek az életedbe, az írás? Hát az írás az egyébként gyerekkorban kezdődött, tehát hogy nem tudom pontosan már, hogy hány éves voltam, hát ilyen 10-valahány pár éves, amikor így elkezdtem verseket írni, így hát magamnak, tehát így nem igazán mutogattam meg senkinek, hanem így magamnak írtam. És akkor aztán volt egy hosszabb szünet, amikor nem, szerintem több évig nem írtam egy sort se, tehát hogy egyszerűen így nem éreztem a késztetést. És aztán szerintem egy 5 éve kezdtem el újra így aktívabban, és akkor az egyik barátnőm javaslatára így ő elolvast, és így mondta, hogy hát ezt így meg kéne mutatni így valami hozzáértő embernek, nem? És akkor így mondtam, hogy hát jó, akkor így próbáljuk meg, hogy tényleg, hogy így van ennek értelme, vagy így nem kell ezt így, nem tudom, így szélesebb körbe terjeszteni, és akkor megnézte egy hozzáértő, és azt mondta, hogy igen, hogy ez így, hogy hú, de jó, és hogy még küldjek, hogy többet el szeretne belőle olvasni, és akkor így ezek mind ilyen, nem tudom, a felolvasó estjeim is ilyen baráti, jó szándékú nyomásra történtek meg, hogy nem szeretné, nem kellene, és akkor így mondtam, hogy jó, akkor jó, és akkor 2019-ben jelent meg a verses kötetem. Nagyon büszke vagyok rá, még néha most is ilyen döbbenetes. Tehát, hogy néha leveszem a polcról, és akkor elolvasom a saját verseimből, elolvasok egyet-kettőt, és így tehát, hogy ilyen hihetetlen. És akkor egy-kettőből lett dal is, tehát, hogy az is ilyen nagyon-nagyon jó érzés, és nagyon hálás vagyok érte, hogy ez is megtörténhetett. Hát azt elmondhatjuk a nézőknek, hogy 19-ben engem ért a megtiszteltetés, hogy ezen a felolvasó esten ott lehettem és közreműködhettem, és tényleg az volt, hogy egy ilyen kis családias, kis nagyon bensőséges hangulatú, tényleg a családtagjaid meg barátaid voltak ott, de hogy mellette ugye volt egy-két megzenésített vers, annak nagyon jó hangulata volt, és hát ugye a kislányodtól elkezdve mindenki olvasott fel belőlük, és tényleg minden egyes vers után így ültünk és csak néztünk, hogy wow. És így mindig szótlanság volt utána, arra emlékszem, hogy bármelyiket felolvastak, így wow. Ez a legjobb hatás. Úgyhogy egy verset. Ez a legjobb, igen. Igen, de még én is így, amikor ott ültem benne ebbe a történetbe, és így akár tényleg az is, hogy hallhattam a kislányomat, a Bogit, hogy felolvassa a versemet, vagy meg hát a megzenésítésért is, tehát hogy az ilyen, nem is tudom, hogy minek, tehát ez egy akkora ajándék az embernek, hogy ez így megtörténhet vele, hogy ezt így hallja másoktól, meg hogy ezt így tényleg van rá érdeklődés, tehát hogy így nem csak egy ilyen képzelgés, vagy egy
És vannak még egyébként ilyen terveid? Hát most nagyon leültem ebből a szempontból. Megszervezzük. Megzenésítve már volt, mert eltáncolva még nem volt. Az is egy nagyon jó dolog, amikor egy verset, mert ugye az előadás arról szól, mindenki más. Életem egyik legnehezebb feladata volt, amikor Keller János barátomnak volt egy önálló esti a színházba, és a következő találta ki, hogy ő egy szövegrészt mond, illetve egy bizonyos drámából, azt hiszem, ha jól emlékszem, és akkor kitalálta, hogy hát és akkor te meg táncolj rá. Rögtön ez valamit így, ott. Igen, ez konkrétan így történt, tehát ez egy improvizatív dolog, ott nyilván sokszor elolvastam a szöveget előtte, de erre ugye hogy nem lehet rákészülni, hogy csinál az ember egy mozdulatot, nem tudom arra, hogy szeretet, vagy nem igen. Tudom én. És iszonyatosan nehéz volt, tehát ez a lábaim remegtek, ez ott volt nem a kávézóban volt egyébként, igen. De nagyon-nagyon nehéz volt, viszont nagyon nagy élmény, és fantasztikusan jól sikerült. Olyannyira, hogy utána felkértek újra, hogy ezt egy, azt hiszem, egy nőnapi műsorban a nagy színpadon is meg kellett ismételnem. De hogy ez érdekes azért, egyébként én is írok verseket, de én sosem mutatom meg senkinek. Úgyhogy most lehet, hogy majd mégis konkrétan. Fel kell bátorodni. Néhány percünk maradt itt a műsor végén, azt semmiképpen nem szeretném kihagyni, hogy megbeszéljük, hogy most hogyan tovább, most, hogy újra nyitott az ország. Tudtok-e már valamit, hogy hogyan tovább? Mondjuk neked talán most a legkönnyebb így a hármatok közül, mert hát neked most ugye van, és talán marad is ez így. Igen, igen. Tehát, hogy én nekem nagyon-nagyon szerencsésnek érzem tényleg magam, hogy a vendégeim azok teljes mértékben így visszatértek, és így jönnek, és így nagyon jó érzés ez, hogy nem tudnám elképzelni, hogy más csináljak. Tehát, hogy annyira szeretem ezt csinálni, hogy nem, tehát, hogy így nem tudom, hogy lennének ötleteim, hogy mivé képezném át magamat, hogyha ha át csinálunk nagyon... Csinálunk felolvasó esteket. Mozgásszínházzal. Igen, jó. Az nagyon nehéz lenne, úgyhogy én nagyon hálás vagyok, hogy a megszokott mederben folytatódhat tovább az életünk. Reméljük, hogy már nem lesznek itt ilyen, nem tudom, negyedik hullámzások, hullám, és így mindenféle csapások, mert azért ez nagyon... nehéz volt. Tamás, nálatok lehet-e tudni, hogy egyáltalán a tánc mikor indul újra? Meg hát a színházban nem. Már azért van készülődés. Nem. Hát van készülődés, de ott se tudni semmit. Tehát ugye most például azért ez egy nagyon fontos jogi kérdés. Például ugye a védettségigazolvány az csak személyigazolvány együtt érvényes. Na most ezt például elképzeljük egy színházban, hogy a jegyszedő nem jogosult arra, hogy elkérje a te személyigazolványodat, hanem csak hivatalos személy kérheti el. Tehát itt azért vannak olyan dolgok. De ezt most csak azért mondom, mert hogy a színház készül nyilván nyitásra, az én tudomásom szerint nyári színház lesz, tehát úgy értem, hogy inkább a szabadtérben gondolkodik a színház, és szerintem idén már nyáron nem fog már kinyitni a színház, úgyhogy benti előadások lesznek, de pontosat nem tudok, az az igazság. Azt az egyet tudom, hogy én ma elkezdtem próbálni a Diótörőske című gyermekdarabot, illetve a Fém című musicalre készülő Gőzerővel. Erre megtörtént ugye a casting. Így van, és ugye még folytatódik is. Illetve hát azt nagyon várom, hogy mikor térhetek vissza, és mikor taníthatom a gyerekeket élőbe, de erről sem tudok semmit. Azt vártam, és abba bíztam, hogy a 4 milliós oltottságnál ez lehetséges lesz, és megmondom őszintén, azt például teraszozni lehet, és amit tapasztaltam, főleg az első hétvége alkalmával, abból kiindulva azt gondoltam, hogy a táncoktatás is működhet tovább, de sajnálatos módon jelen pillanatban is 18 év felett csak védettségigazolványjal, 18 év alatt pedig vagy versenyző igazolványjal kell rendelkezni, illetve nem vagy, hanem ott rendelkezni kell. Mi meg nem vagyunk versenyzők, nem tartozunk semmilyen versenyző egyesülethez. Ezért jelen pillanatban marad az online oktatás még mindig. Nagyon jó lenne, ha júniusban már nem kellene online oktatni. Én mindig várom, nézem ezeket a közlönyöket, meg nem tudom, de nekem olyan kínai, megmondom neked majd őszintén, segítek. Hogy köszi. Már többen vannak, akik segítenek, mert mindig kérdezem a kollégákat is nyilván, akik szintén táncotok. Most te hogy értelmezitek ezt, amit lehet, vagy nem lehet, és mondják, hogy hát lehet, de ez, de az. Szóval, hogy lehet, de én nagyon bízom abba, én megmondom őszintén, én a nyári programokat nagyon várom, és nagyon remélem, hogy hamarosan színpadon lehetek újra, mert ez nekem nagyon-nagyon hiányzik. Ugye, hogy a Kriszta is nagyon várja már én a programokat. Én nagyon várom, hogy az utcán legyek, és te is a közlöny bújjon. Az utcán lehet, de nem úgy. Az nem olyan. Én privát nem szeretek emberek között lenni egyébként. Munkában ezt nem veszem észre, hogy sokan vannak körülöttem. Ez érdekes. Igen. Ez szakmai ártalom egyébként. Én egyébként azért nem bírnám csinálni. Én megmondom neked őszintén, például, amikor van egy 7 játékfesztivál mondjuk, vagy egy
vagy egy koronázási ünnepés vezetés. Én, amikor a színháztól el kell mennem a színpadig, tehát az a tömeg, én az kész. Hidd el, hogy én is hátul járok, hogyha nem kötelező, tehát Bástya utca felé közelítem meg akkor a színházat. Akkor megkérdezem a menekülő utakat. Vannak menekülő útvonalak. De mi is készülünk. Azért mondom a tanulnak, hogy segítek, a rendeleteket bújjuk mi is állandóan. Azért nagyon sok olyan előírás van, ami egyértelműen vonatkozik például a közösségi művelési házakra, mint kulturális helyszínekre, de olyan is, ami nem biztos, hogy teljesen ráhúzható, akár mondjuk, hogy hogyan lehet egy csoportot, csapatot beengedni, ugye a védettségigazolvány vagy a 18 év alattinak kell, hogy kísérje egy védettségigazolványra rendelkező nagykorú, tehát ezek nehezek. Úgyhogy így a műházak nyitása... Igen, még bemennek az emberek. Hát ez az. Ezért mondom, és akkor hogy itt a kérdés az online jegyvásárlással is egyébként, hogy online hogyan mutatod be, mikor online jegyet vásárolsz a védettségigazolványodat, de hát ezek már következő kérdések. Finomság. Úgyhogy mi is szépen lassan, megfontoltan figyelve ugye a rendeletekre haladunk. A szabadtéri rendezvények ugye még nem engedélyezettek, de a pünkösdre készülünk csak úgy, mint tavaly, úgyhogy mi már a virágosokkal összeültünk. Még mindig nem lehet szabadtéri rendezvényt tartani? Nem. Oh. Nem. Tehát akkor virágálom az lesz. Igen, szabadtéri rendezvényt nem lehet, csak olyat, ahol vagy regisztráltakat engedsz be, vagy védettségigazolványra rendelkezőket, hát a gyülekezés ugyanúgy tiltott most is, és ugye egy rendezvény gyülekezésnek számít. Tehát pünkösdre számíthat mindenki arra, hogy a belvárost, azért a Városházteret, a Liszt Ferenc utcát szépen feldíszítjük virágokkal. Programok még nem lesznek, és a gyereknapot pedig majd meglátjuk, hogy mi lesz, mert azért a mostani rendeletek május 22-ig vannak úgy érvényben, hogy akkor várható majd, hogy történik valami, és utána a következő hétvége pedig már a gyereknap időszaka. Meglátjuk, három verzióval készülünk mi is a gyereknap idejére. Tehát ott akkor gyorsnak kell lenni. Mindre felkészültünk, és adott lehetőségekhez igazodva robbanunk. Gondolom, itt most az 5 milliós oltottság a kulcs. Bélhetően. Hát elég valószínű. Hát az egy fontos szám egyébként, az 5 milliós oltottság, és majd meglátjuk, hogy mi lesz. Minden esetre, mint ahogy mondtam, ahogy az egyéni felelősségvállalás nagyon fontos, ugye a szervezők hozzáállása is nagyon fontos, hogy tartsák ezeket a szabályokat. Pedig én már a királyi napokról akartam kérdezni, hogy esetleg arra van-e B tervetek? Augusztus 13-tól 22-ig várható a székesfehérvári királyi napok. És pont van a mondat végén, mert hogy ti sem vagytok előre. Előre vagyunk, de én nem szeretnék most még erről beszélni. Tehát nekünk már nagyon sok tervünk van, nagyon sokat egyeztettünk, ez már a honlapunkon is, meg már a közösség oldalunkon is látszott, hogy én hétfőn délután már a parkban a hagyományőrző csapatokkal ültem le, és egyeztettünk a nyárról. Tehát egy ekkora fesztivált nem lehet két nap alatt megszervezni. Muszáj rá készülni, hogy az elején is mondom a partnereknek is, ugyanúgy, mint nálatok a diákoknak, nálad a vendégeidnek, mindenkinek partnernek kell lenni abban, hogy létre tudjunk közösen hozni valami jót. És mivel nagyon jó partnereink vannak, akikkel akár régóta, akár most kezdtünk dolgozni, ezért egy sikeres dolgot tudunk kihozni. Kérdés, hogy A, B, C vagy Z verzióban. Hát én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok és meséltetek. Én mindegyőtöknek kívánom, hogy jöjjenek be a számításaitok minél előbb. És hát találkozzunk egy-egy olyan rendezvényen, ahol ti gyüzsögni tudtok mindegyőtök. Köszönjük szépen! Önöknek pedig köszönjük szépen a figyelmet, lesz máskor is nálatok Mizu, tartsanak velünk akkor is, viszontlátásra!